Szőkenő most szőke lesz. Yeah! Mindegyik emoji egy magyar dalt szimbolizál. Én ebben nagyon szar leszek. Megnézzük. Várjál, ez a bor, nem? Mesélek a bornak. 3 darab valamit szimbolizál. Mit lehet csinálni a pohárból? Kortyolni? Kortyolni? Igen. 3 korty? Igen. Az a címe. Az a cím? Az a 3 kort, igen. Szőke lány, Igen. kérdés, nem tudom, imádkozik. Meghatározó, igen. Úristen, kért a lány, jó? Látod? Nyár, átkozott nyár. De ennyire? Ez így ennyire? De jó, de... Jó, meg jó! Yeah! Mit szimbolizált? Az egy Szájdal. Szállok a dal. Szállok a dallal. Karamell, igen, nagyon jó. Karamell, basszus kulcs. 24-ben ő volt az év leghallgatottabb magyar előadó, aki ezt a számot énekli. Desnek valamelyik dala, nem? Kukás autó. A kukás Így van. autó. Nagyon jó. Most énekelték is. Ő mi lehet? Cseresznyefa? Mi a másik piros gyümölcs? Eddig mindenki belebukott. A megyfa. A megyfa. Na, az mi lehet ott? A barna hajú lány. Nem, az nem az, az más. Néztek, de menjünk a következőre. Ja, az Andi, néztek? Nézzük a következőt. Na, ez mi lehet? Elhagytam az otthonom. Nem, de valami. Kapizsgáljuk, de ezt tudnod kéne. Exit? Szerintem teljes mértékben megoldottad a feladatot. Írjátok meg mindenképpen, hogy ti mennyit találtatok volna el, és kövessetek be. Igaz? Igen.